Üdvözlök mindenkit! Molnár Erzsébet vagyok, a Szegedi Tudományegyetem Állam- és Jogtudományi Karának hallgatója. Egy olyan intézményben tanulok, melynek történeti gyökerei egészen 1581-ig vezethetők vissza. Szegeden, a napfényvárosában jó egyetemre járni. Akárhova nézek, e gazdag építészeti értékekkel bíró történelmi várost fiatalok töltik meg élettel. Pezseg a kultúra, sokféle kikapcsolódási lehetőség közül válogathatok. A karra kerülve színes egyéniségekkel találkoztam és sok barátot szereztem. Az oktatók személyében komoly szaktekintélyeket ismerhettem meg, akik a jog, az állam és a politikatudomány különböző területein országos és nemzetközi hírű kutatói tevékenységet végeznek. 100 oktató, köztük 15 egyetemi tanár és 30 egyetemi docens alkotják a tanári kar törzsét. Az elméleti oktatás és a gyakorlati tapasztalatok átadása karunkon párhuzamosan zajlik. Az egyes tanszékek és intézetek a gyakorló jogászok köréből, így bíróságokról, ügyészségekről, helyi és országos közigazgatási szervektől, ügyvédi irodákból, cégekből és más intézményekből is hívnak meg oktatókat, hogy ezzel is növeljék az egyetemi oktatás színvonalát. A munkára való felkészítést a párbeszédversenyek és a szakmai gyakorlatok is elősegítik. Ez a kar a lehetőségek kara, hiszen páratlanul széles a képzési kínálat. A képzésben évről évre mintegy 4000 hallgató vesz részt. Jogi asszisztensi felsőfokú szakképzés, osztatlan jogászképzés, és a Bologna rendszernek megfelelően munkaügyi és társadalombiztosítási igazgatás, nemzetközi tanulmányok, valamint politológia alapszakok, és ezekhez kapcsolódóan 3 mesterszak várja a hallgatókat. Ezek mellett speciális idegennyelvű képzések is vannak, melyek német, angol és francia szaknyelvi tudást adnak. Aki ide jelentkezik, abból lehet angol jogi szakfordító, amerikai jogi szakértő, vagy akár a német gazdasági jogszakértője is. Én például azt tervezem, hogy megpróbálkozom a francia nyelvű nemzetközi tanulmányok mesterszakkal. Az a jó, hogy a szakok átjárhatók, a párhuzamos képzés lehetősége is adott. Akár külföldre is kijuthatunk, hiszen résztképzésre több mint 60 egyetem várja a szegedi jogi karos hallgatókat. Nagy szakmai tekintéllyel bír a kar doktori iskolája is. Karunk az elmúlt évtizedben a felsőoktatási rangsorban mindig dobogós helyet ért el. Azért a tanulás sem szabad túlzásba vinni, gondolni kell a kikapcsolódásra is. Itt ez sem probléma. Fergeteges a tanévnyitó fesztivál, a szemeszterek közben pedig minden szerdán van jogászbuli. Számomra a hagyományos jogászbál is nagy élmény volt. A sportnapok pedig az egészség és a szórakozás jegyében telnek. Az itt folyó munka minőségét a diploma munkaerőpiaci értéke is bizonyítja, ezért nem aggódom, hogy tanulmányaim után el tudok-e majd helyezkedni.